A macska megpihent a napfényes ablakpárkányon. The cat had rested on the sunny windowsill. A gyertyák kialudtak az asztalon, miután a szél befújt. The candles had gone out on the table after the wind blew in. A gyerekek visszatértek az iskolai kirándulásról tele új emlékekkel. The children had returned from the school trip full of new memories. A köd feloszlott a hajnali tájon, ahogy a nap felkelt. The fog had dispersed over the dawn landscape as the sun rose. A csillagok eltűntek az égboltról, amint az éjszaka átadta a helyét a hajnalnak. The stars had vanished from the sky as night gave way to dawn. Az emberek megegyeztek a vitatott témában a találkozó végére. The people had agreed on the contentious topic by the end of the meeting. A madarak abba hagyták az éneklést, amikor az erdő mélyére értek. The birds had stopped singing when they reached the depth of the forest. A levelek lehullottak a fákról, és a földet borították ősszel. The leaves had fallen from the trees and covered the ground in autumn. A tenger nyugodt volt a naplemente után, mintha a világ megállt volna. The sea had become calm after the sunset, as if the world had stopped. Az író befejezte az új regényét, és megkönnyebbülten sóhajtott. The writer had finished their new novel and sighed with relief. A virágok elhervadtak a kertben, jelezve a nyár végét. The flowers had wilted in the garden, signaling the end of summer. A kutya visszatért a parkból, porosan és boldogan. The dog had returned from the park, dusty and happy. A nap lenyugodott a város fölött, festve az eget vörösre és aranyra. The sun had set over the city, painting the sky red and gold. Az autók áthaladtak a forgalmas utcán, hagyva maguk mögött a zajt és a sietséget. The cars had passed through the busy street,
leaving behind the noise and haste. A hold fényesen ragyogott az éjszakán, mielőtt felhők takarták volna el. The moon had shone brightly on the night before clouds covered it. A diákok befejezték a projektjeiket, és büszkén mutatták be őket az osztálynak. The students had completed their projects and proudly presented them to the class. A tűzijátékok beragyogták az éjszakai égboltot, hagyva a nézőket ámulatban. The fireworks had illuminated the night sky, leaving the watchers in awe. A patak kiszáradt a hosszú szárazság után, csak a kavicságy maradt hátra. The stream had dried up after a long drought, leaving only the pebble bed behind. A színészek befejezték a darab próbáit, készen állva a premier. The actors had finished rehearsing the play, ready for the premiere. A napraforgók elfordultak a nap felé, teljes virágzásukban. The sunflowers had turned towards the sun in their full bloom. A madarak délre repültek, elhagyva a hidegebb éghajlatot. The birds had flown south, leaving the colder climate behind. Az emberek elhagyták a koncerttermet, még mindig a zene hatása alatt. The people had left the concert hall, still under the spell of the music. A felhők eloszlottak, utat nyitva a csillagoknak az éjszakai égen. The clouds had dispersed, opening the way for the stars in the night sky. A festő befejezte a képét, és lépést hátrált, hogy megcsodálja művét. The painter had completed their painting and stepped back to admire their work. A gyerekek megépítették a hóembert, büszkén állítva ki a kertben. The children had built the snowman, proudly displaying it in the garden. A szobrok befedték a parkot, mindegyik történetet mesélve a múltról. The statues had covered the park, each telling a story from the past. A vízesés lecsendesedett az éjszaka folyamán, békés hangulatot árasztva. The waterfall had quieted down over the night, emitting a peaceful
atmosphere. A gyümölcsök értek a fán, készen állva, hogy leszedjék őket. The fruits had ripened on the tree, ready to be picked. A diákok elvégezték a vizsgáikat, megkönnyebbülten sóhajtva a nehéz feladat után. The students had finished their exams, sighing with relief after the challenging task. A család visszatért a nyaralásból, tele új emlékekkel és élményekkel. The family had returned from their vacation full of new memories and experiences. Az asztalos elkészítette az új bútordarabot, mesteri kézügyességét fitoktatva. The carpenter had crafted the new piece of furniture, showcasing their masterful skill. A naplóíró befejezte a bejegyzését, lezárva egy fontos fejezetet életéből. The diarist had finished their entry, closing an important chapter in their life. Az utazók elértek a csúcsra, lenyűgözve a kilátástól, ami előttük terült el. The travelers had reached the summit, awed by the view that lay before them.